Yes, yes.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Vasudevaya. Om Namo Bhagavate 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 Vasudevaya. We'll read from Bhagavad Gita, chapter 10, text 4 and 5. A Bhagavad Gita 10. fejezetéből fogjuk olvasni a 4. és az 5. verset. I'll read the Sanskrit first, and then we'll read the translation. Először elolvasom a szanszkritot, és aztán olvasom a fordítást. It's a long commentary, so I won't read the whole commentary. És nagyon hosszú a magyarázat, úgyhogy nem fogom az egészet olvasni. Buddhi Jnanam Asomaha Kshama Satyam Dhamashama Sukham Dukkam Bhavo Bhavo Bhayam Chabhayam Evacha Ahimsa Samata Tushtis Tapodhanam Yasho Yasha Bhavanti Bhava Bhutanam Matta Eva Pratadvidha. Translation: intelligence, knowledge, freedom from doubt and delusion, forgiveness, truthfulness, control of the senses, control of the mind, happiness, and distress, birth, death, fear, fearlessness, non-violence, equanimity, satisfaction, austerity, charity, fame, and infamy. All these various qualities of living beings are created by Nirvana. Fordítás. Értelem, tudás, mentesség a kétségtől és a tévhittől, megbocsájtás, igazmondás, az érzékek szabályozása, az elme szabályozása, boldogság és szenvedés, születés, halál, félelem nélküliség, erőszakmentesség, kiegyensúlyozottság, elégedettség, lemondás, adományozás, hírnév és szégyen, egyedül tőlem származnak az élőlények tulajdonságai. Purport. The different qualities of living entities, be they good or bad, are all created by Krishna, and they are described here. Magyarázat. Az élőlények különféle tulajdonságait, a jókat és a rosszakat egyaránt Krishna teremtette. Erről ír ez a vers. Intelligence refers to the power to analyze things in the proper perspective, and knowledge refers to understanding what is spirit and what is matter. Az értelem az a képesség, melynek segítségével a dolgokat helyes nézőpontból elemezzük, a tudás pedig azt jelenti, hogy megértjük, mi a lélek és mi az anyag. Ordinary knowledge obtained by university education pertains only to matter and is not accepted here as knowledge. Az egyetemeken oktatott közönséges tudás után az anyagot érint is, ezért itt nem tekintjük tudásra. Knowledge means knowing the distinction between spirit and matter. Tudás az, ha ismerjük a különbséget a lélek és az anyag között. In modern education there is no knowledge about spirit, there is simply taking care of the material elements and bodily needs. A modern oktatás kizárólag az anyagi elemekről és a testi szükségletekről tanít, és mellőzi a lélekről szóló tudományt. Therefore academic knowledge is not complete. Az akadémikus tudás ezért nem teljes. Asamoha, freedom from doubt and delusion, can be achieved when one is not hesitant and when he understands the transcendental philosophy. Asamohává, félelem és illúzió nélkülivé akkor lehet válni, ha az ember nem határozatlan, és megértette a transzcendentális filozófiát. Slowly but surely he becomes free from bewilderment. Így módon lassan, de biztosan megszabadul a zavarodottságtól. Nothing should be accepted blindly. Everything should be accepted with care and with caution. Semmit sem szabad vakon elfogadnunk. Először mindent nagy figyelemmel és elővigyázatossággal mérlegelnünk kell. Kshama, tolerance, and forgiveness should be practiced. One should be tolerant and excuse the minor offenses of others. A kshama, a türelem és a megbocsájtás tulajdonságát el kell sajátítanunk, és ez szerint kell élnünk. Az embernek türelmesnek kell lennie, és meg kell tudnia bocsájtani a mások apró bűneit.
Satyam, truthfulness, means that facts should be presented as they are for the benefit of others. A szattyam, az igazmondás azt jelenti, hogy a tényeket mások érdekében változtatás nélkül kell közölnünk. Facts should not be misrepresented. És nem szabad azokat eltorzítanunk. According to social conventions, it is said that one can speak the truth only when it is palatable to others. A társadalomban az a szokás, hogy az embernek csak akkor szabad megmondani az igazságot, ha azzal örömet okoz másoknak. But that is not truthfulness. De ez nem igazmondás. The truth should be spoken in a straightforward way so that others will understand actually what the facts are. Az igazat mindig nyíltan kell megmondani, hogy mások a valósághoz hűen ismerhessék meg a tényeket. If a man is a thief and people are warned that he is a thief, that is truth. Ha az emberről tudjuk, hogy tolvaj, és azt elmondjuk másoknak is, akkor igazat mondunk. Although sometimes the truth is unpalatable, one should not refrain from speaking it. Az igazság néha fáj, ám ez ne tántorítson el senkit a kimondásától. Truthfulness demands that the facts be presented as they are for the benefit of others. That is the definition of truth. Az igazmondás megköveteli, hogy változatlanul közöljük a tényeket embertársainkkal az ő érdekükben. Ez az igazmondás definíciója. Pátamaham Vande Shri Gurudeva Namaham Vishnupadaya Krishna Vishaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachari Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatari Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasti Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, Hare Krishna to all of you. Hare Krishna mindannyiatoknak. Welcome to those of you who are guests for the Sunday program. Szeretettel köszönjük a vendégeket itt a vasárnapi programon. And for those who are regulars, welcome also. Szeretettel köszönjük azokat is, akik mindig jönnek. We are speaking today from a verse from the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita egyik verséről beszélünk. From the chapter entitled The Opulence of the Absolute. A fejezetnek a címe az abszolút fensége. And here, in these two verses we just read from, and they are described various qualities which Krishna describes were created from him. Ebben a két versben, amit felolvastunk, különböző tulajdonságokról van szó, amelyekkel kapcsolatban Krishna azt mondja, hogy ezeket a tulajdonságokat ő teremtette. One of the purposes why Krishna describes the opulences of the Absolute is so that it gives the living being the ability to perceive his presence in this world. Az egyik ok, amiért Krishna a felségeiről beszél, hogy az élőlény megfelelően alázatosságot kapjon, hogy tapasztalni tudja a létét ebben a világban. Because it is very difficult to perceive his personal presence. Mert nagyon nehéz tapasztalni az ő személyes jelenlétét. If one does not have the proper eyes to see. Hogyha valakinek nincsen megfelelő szeme, hogy lássa őt. And because our senses are imperfect, és mivel az érzékeink tökéletlenek, we are not able to see the Supreme Lord with imperfect senses. A tökéletlen érzékszerveinkkel nem tudjuk látni a legfelsőbb Urat. It is explained that the Supreme Lord can be seen with spiritual senses. Magyarázzák, hogy a legfelsőbb Urat lelki érzékekkel lehet látni. Atakshi Krishna nam bhavet grayam indriyam. The Krishna cannot be understood with blunt material senses. Krisnát nem lehet tompa anyagi érzékekkel felfogni. But he can only be understood when the senses are spiritualized. Ő csak akkor lehet megérteni, hogyha az érzékszervek lelkivé válnak. And the method of spiritualizing the senses is purification. És az érzékeket lelkivé tenni a tisztulás által lehet. And therefore the pursuit of the living being in the human form of life is actually to purify one's existence so that he can actually
see and understand his connection with the Supreme. Az emberi létformában az embernek arra kell törekedni, hogy megtisztítsa a létét, hogy igazából tudja tapasztalni a legfelsőbbet. So it is understood that without completely spiritual senses, it will be very difficult for most living beings in human society to acknowledge the presence of the Lord. Így érthető, hogy megtisztult érzékszervek hiány nagyon nehéz emberek nagy részének tapasztalni a legfelsőbb Úr jelenlétét. Therefore, Krishna gives a list of various ways we can perceive his presence, and by explaining that all of these things are actually coming from me. Tehát Krishna segít nekünk, hogy mi az a mód, amin keresztül mi láthatjuk őt ebben a világban, megmutat olyan dolgokat, amik belőle származnak. For instance, in one place in Bhagavad Gita, Krishna says, I am the light of the sun and the moon. Mint például egy helyen a Bhagavad Gitában Krishna azt mondja, hogy én vagyok a nap és a hold fénye. Every one of us has seen the light of the sun and the moon. Mindannyian láthatjuk a nap és a hold fényét. And therefore, when we look at the light of the sun, we should understand that this is Krishna. És így, amikor a napfényét látjuk, akkor gondolhatunk arra, hogy ez Krishna. Because ultimately, aham sarvasya bhagavatak sarvaparvartate, everything is coming from Krishna. Mert végsősorban minden Krishnában származik. He is the source of everything, Ő mindennek a forrása. both material and spiritual. Az anyagi és a lelki dolgoknak egyaránt. And he says that those who know this perfectly, they will engage in service to me and worship me with their hearts. És azt mondja, hogy akik ezt igazából értik, azok szolgálatot végeznek nekem, és a szívükben imádnak engem. So here he is listing various qualities that exist in this world. Itt felsorol különböző tulajdonságok, amelyek ebben a világban léteznek. And it's interesting to note that most of the list, one can perceive them as good qualities. És érdekes, hogy a tulajdonságok nagy része, amiket itt felsorol, jó tulajdonságok. But there are even some qualities which may not be perceived as good qualities. De vannak olyan tulajdonságok, amiket nem tekintenek jó tulajdonságnak. And therefore, Srila Prabhupada explains the different qualities of living beings, whether they're good or bad, are all created by Krishna. És Srila Prabhupada magyarázza, hogy az élőlények tulajdonságait, akár jó tulajdonságok, akár rossz tulajdonságok, Krishna hozza létre. Of course, we should also understand the nature of what is good and bad. Persze meg kell értenünk azt is, hogy mi a jó és mi a rossz a természet alapján. And therefore, something is perceived as bad when it's actually perceived as separate from Krishna. És hogy valamit rossznak akkor lehet látni, hogyha az Krishnától elkülönül. Srila Prabhupada has given us the analogy Srila Prabhupada egy analógiát mond. that when one is facing the sun, everything is bright. Azt mondja, hogy ha valaki a nap felé fordul, akkor minden ragyogó. When one turns one's back to the sun, he sees his shadow. Hogyha hátat fordítunk a napnak, akkor az árnyékunkat látjuk. Therefore, in the presence of the Supreme Lord and seeing everything in connection to the Supreme Lord, everything is good. Hogyha a legfelsőbb Úr jelenlétében vagyunk, mindent a legfelsőbb Úrral kapcsolatban látunk, akkor minden jó. But unfortunately, if we turn our backs, we see bad. De sajnos, ha hátat fordítunk neki, akkor rosszat látunk. Just like the shadow doesn't exist between ourselves and the sun, the shadow is always behind us. Az árnyék nem létezik köztünk és a nap között. Az árnyék az mindig mögöttünk van. So in the same way, if we want to see our shadow, we have to turn around to see our shadow behind us. Ugyanígy, hogyha az árnyékunkat akarjuk látni, akkor meg kell fordulnunk, hogy lássuk. Similarly, whatever qualities exist, it is due to the absence of Krishna consciousness. Bad qualities that exist, it is due to the forgetfulness of Krishna. Ugyanígy minden létező rossz tulajdonság is annak köszönhető, hogy megfeledkezünk Krishnáról. And therefore, when we turn away from him, we see so many bad things. És ezért, amikor elfordulunk tőle, akkor olyan sok rossz dolgot látunk. But actually, even the ability to forget Krishna and to turn away from Krishna is ultimately given by Krishna. De még az a képesség, hogy elfelejtsük Krishnát, hogy elforduljunk tőle, ez is Krishnától származik. And therefore, Krishna explains that whatever qualities exist, whether they're good or bad, are ultimately coming from me. Ezért magyarázza Krishna, hogy végül végsősorban minden tulajdonság, akár jó tulajdonság, akár rossz, az mind belőle származik. Because Krishna being the source of everything, he's also the source of remembrance, but he's also the source of forgetfulness. Mert Krishna az emlékezésnek is a forrása, de ő a felejtés forrása is. And if one wants to forget him, then Krishna has provided the means to forget. És ha valaki el akarja őt felejteni, akkor Krishna lehetővé teszi, hogy elfelejtsük.
That is our own choice. Ez a mi választásunk. The choice is there, we do not have to accept the choice. A választás a miénk, de nem kell elfogadnunk. But if we make the choice, then the facility to forget is there. De hogyha azt választjuk, tehát elfogadjuk, tehát úgy döntünk, akkor van erre lehetőségünk. And that facility to forget is known as Krishna's illusory energy. És ez a lehetőség, hogy felejtsünk, ez Krisnának az illuzórikus energiája. And which Krishna says that he himself is the source of this illusory energy. És Krishna mondja, hogy ő maga a forrás ennek az illuzórikus energiának. An example is given just as the sun situated in the sky. A példa az, hogy ugyanúgy, ahogy a napot látjuk az égen, And the sun creates the clouds. és a nap hozza létre a felhőket. So the clouds are not covering the sun. A felhők nem fedik el a napot. The clouds are covering our vision of the sun. A felhők a mi látásunkat fedik be a naphoz képest. But the sun, although it is created in the clouds, is never, as we said, covered by the clouds. It is always beyond the De clouds. ahogy mondtam, a napot soha nem fedik be a felhők, hanem mindig a felhőkön túl létezik. So in the same way, Krishna has also created this material energy. Ugyanígy Krishna is létrehozta ezt az anyagi energiát. And the material energy is the energy of the Lord, which gives the living being the facility to forget the Supreme. És az anyagi energia az Úrnak az az energiája, ami lehetővé teszi, hogy az élőlény megfeledkezzen Krisnáról. And because He has given us the independence, És mivel adja nekünk a függetlenséget, to choose between material and spiritual, hogy választhatunk az anyagi és a lelki között, therefore, as we said, the ability to forget or to turn away from Him is ultimately coming from Him. ezért, ahogy említettük, ez a lehetőség, hogy elfelejtsük őt, vagy elfordulunk tőle, végsősorban tőle származik. Or the facility to turn away from Him is coming from Him. Tehát ez a lehetőség, hogy elforduljuk, ez tőle származik. But the living being always has his independence. He can choose. Az élőlény mindig független, választhat. The Supreme Lord is supremely independent, but we are mindfully independent. A legfelsőbb Úr végtelenül független, mi meg parányi mértékben vagyunk függetlenek. And being minutely independent, we can choose to either face the sun or to turn away from the sun. És a parány függetlenségünket úgy használhatjuk, hogy eldöntjük, hogy a nap felé fordulunk, vagy hátat fordítunk a napnak. If we choose to face the sun, then we can begin to see everything in its proper perspective. Hogyha úgy döntünk, hogy a nap felé fordítunk, akkor mindent a megfelelő perspektívával látunk. Therefore, the first quality described here is intelligence. Ezért az első tulajdonság, ami itt szerepel, ez az intelligencia. Intelligence refers to the power to analyze things in their proper perspective. Az intelligencia az a képesség, amivel elemezni tudjuk a dolgok megfelelő helyzetét, megfelelő perspektívával szemlélünk. Krishna has given us this intelligence to analyze things in proper perspective. Krishna adta nekünk az intelligenciát, hogy megfelelően analizáljunk mindent, megfelelő And szemszögből. Prabhupada makes a distinction between intelligence and knowledge. Knowledge refers to understanding what is spirit and what is matter. Prabhupád megkülönbözteti az intelligenciát és a tudást, azt mondja, hogy a tudás az, hogy különbséget tudunk tenni a lélek és az anyag között. So both intelligence and knowledge, they are coming from Krishna. Az intelligencia és a tudás egyaránt Krisnától származik. And when the living being properly utilizes his intelligence for the proper purpose, Amikor az élőlény megfelelően használja az intelligenciáját a megfelelő célra, then he is able to analyze things in proper perspective. akkor a megfelelő perspektívával tud analizálni dolgokat. Unfortunately, sometimes the intelligence is stolen by illusion. Sajnos néha az intelligenciát elrabolja az illúzió. It doesn't mean that a person is not intelligent, Ez nem jelenti azt, hogy valaki nem intelligens, but if that intelligence is completely stolen by illusion, it's misdirected intelligence. de hogyha az intelligenciát teljesen elrabolja az illúzió, akkor ez egy rossz irányba tekintő intelligencia. And we can see the dangers of misdirected intelligence in modern civilization. És a rossz irányba forduló intelligenciának a példáját látjuk a modern civilizációban. The modern civilization is producing very highly intelligent beings. Ugye a modern civilizációban sok nagyon emelkedett értelmű személy van. However, Srila Prabhupada also gave us another analogy, De Srila Prabhupád egy másik analógiát is adott nekünk, which helps us to understand this point. ami segít megérteni ezt a tanítást. He said that when one is performing a mathematical equation, Azt mondta, hogy amikor valaki egy matematikai egyenletet old meg, if in the beginning of the equation one writes 2 plus 2 equals 5, hogyha valaki az egyenlet elején azt írja, hogy 2 meg 2 az 5,
anyone who's intelligent knows that 2 plus 2 doesn't equal 5. Aki intelligens, az persze tudja, hogy a 2 meg 1 az nem 5. But if you make that error somehow in the beginning of your equation, then no matter how complex the equation is, you're going to end with a significant error. De hogyha valaki valahogy mégis elköveti ezt a hibát az egyenlet elején, akkor bármilyen összetett egyenletet is a végén egy helytelen eredményt kapsz. I remember equations. It was one of my most unfavorite. Emlékszem az egyenletekre, hát nagyon nem voltak a kedvenceim. That was one of the reasons why I dropped out of my engineering major in college. Ez az egyik ok, amiért leadtam a mérnök szakot a főiskolán. And moved into liberal arts and became a music major. És inkább a művészeteket foglalkoztam, és a zenét vettem fel. No equations. Because there was no equations. Mert nem voltak egyenletek. But, and they were very complex equations. És volt nagyon összetett egyenletek. And sometimes I had to spend a lot of time on them. És néha nagyon sok időt kellett töltenem velük. And so Prabhupada uses this analogy that he says that if you make a significant error in the beginning, Tehát Prabhupada ezt az analógiát használja, hogyha valaki egy jelentős hibát követel az elején, then no matter how complex the equation, your conclusion will always have to be faulty. akkor bármilyen összetett is az egyenlet, a végkövetkeztetés biztos, hogy hibás lesz. Because the beginning had a very significant error. Mert az elején van egy jelentős hiba. So he uses this analogy to help us to understand modern society. Ezt az analógiát adja Prabhupád, hogy segítsen, hogy megértsük a modern társadalmat. And he makes the point that no matter how complex the civilization is, És azt mondja, hogy nem számít, hogy milyen összetett ez a civilizáció, no matter how much our leaders and no matter how much intelligence our leaders have, nem számít, hogy mennyi intelligenciája van a vezetőknek. if in the very beginning of the creation of society we make a very significant error, Ha a társadalom létrehozásánál egy jelentős hibát követünk el, then no matter how complex the society is, the conclusion will have to be false. akkor nem számít, hogy milyen összetett a társadalom, a végeredmény az biztos, hogy hibás lesz. The error is that we have mistaken the self to be the body. A hiba pedig az, hogy azt gondoljuk, hogy az önvaló a test. That's a very significant error. Ez egy óriási hiba. And therefore, as much as we try to find the solutions to the problems of life, És bármennyire is próbálunk megoldást keresni az élet problémáira, in order to achieve comfort and security and happiness, hogy kényelmet és biztonságot és boldogságot tapasztaljunk, and despite the fact that our society seems to have evolved tremendously over the course of years, látjuk, hogy az idők folyamán a társadalom nagyon sokat fejlődött, and because of the existence of some very intelligent people. Néhány nagyon intelligens személy miatt. But unfortunately, the intelligence is misdirected. De sajnos, hogyha az intelligencia nem megfelelő dolgokra irányul, Because they've not been able to analyze things in the proper perspective. mert nem tudnak a megfelelő perspektívával elemezni dolgokat. And the reason why they're not able to analyze things in the proper perspective because their knowledge is incomplete. És azért nem tudnak a megfelelő perspektívával elemezni dolgokat, mert a tudásuk nem teljes. And therefore, Srila Prabhupada goes on to explain that knowledge means to know what is matter and what is spirit. Ezért Srila Prabhupada tovább magyarázza, hogy tudás azt jelenti, hogy tudod, hogy milyen különbség az anyag és a lélek között. To know the distinction between the two. Tudod a különbséget a kettő között. And then Prabhupada explains in modern education there's no knowledge about spirit. És Prabhupada magyarázza, hogy a modern oktatásban nincs tudás a lélekről. Therefore, academic knowledge is not complete. Ezért ez a fajta tudás nem teljes. I remember, I oftentimes refer to this because it was a talk Srila Prabhupada gave at Massachusetts Institute of Technology in Boston. It was a talk that Srila Prabhupada gave at MIT, Massachusetts Institute of Technology in Boston. Huh? Tehát Prabhupada tartott egy előadást az MIT-ben, egy Massachusetts-i technológiai intézmény. MIT is, I can see it right from my window in Boston. Bostonban az ablakon, amikor kinézek, akkor látom. It's right across the river. Keresztül a folyó másik oldalán. Prabhupada he very much liked Boston because Boston was one of the biggest cities containing universities in the whole country.
Prabhupád nagyon szerette Boston, mert nagyon nagy egyetemek vannak ott az egész országban, legnagyobb egyetemek. There are over 100 colleges and universities in Boston. Több mint 100 főiskola és egyetem van Bostonban. And it's usually a major percentage of the population are just college students. És a lakosságnak a nagy része csak diákok, főiskolai diákok. So Prabhupada, when he was in Boston, he went to a lot of the colleges and universities and lectured. És amikor Prabhupád Bostonban volt, akkor elment nagyon sok főiskolára, egyetemre és előadásokat tartott. And he knew that MIT was a very prestigious university. És tudta, hogy az MIT az egy nagyon tekintélyes egyetem. People from all over the world, they want to go to MIT. A világ minden részéről akarnak emberek az MIT-re járni. And Srila Prabhupada was speaking to a class with many administrators and teachers, professors. És Prabhupád, amikor az előadást tartott, akkor nagyon sok vezető és professzor volt jelen. And he asked in the course of his lecture everybody who was present. És az előadás során feltett egy kérdést az összes jelenlévőnek. He said, "Where in this university are you teaching the difference between a dead man and a living man?" Ezen az egyetemen hol oktatjátok a halott ember és az élő ember közötti különbséget? It was a challenge. Kihívó volt. And nobody had an answer. Senki nem volt válasza. He said, "That is because we're studying simply matter, but we're not studying spirit." És akkor mondta, hogy ez azért van, mert csak az anyagot tanulmányozunk, nem tanulmányozzuk a lelket. Is it because most people think that the study of spirit is not objective? Mert a legtöbb ember azt gondolja, hogy a lélek az nem objektív. Therefore, in academics, we have to study a body of knowledge which is objective and produces results. Ezért a tudományos körökben azt kell tanulmányoznunk, ami objektív és aminek van eredménye. So Srila Prabhupada, of course, made that challenge, and the students, as well as the professors and administration who were present at this lecture, they could not give an answer to Prabhupada's question. Prabhupád föltette ezt a kihívó kérdést, és a jelenlévő diákok, professzorok, menedzserek közül senki sem tudott válaszolni. And Srila Prabhupada, of course, simply introduced that question to establish this point. És Prabhupád ezt a kérdést pusztán azért tette föl, hogy ezt az üzenetét átadja. Your knowledge is incomplete. Hogy a tudás nem teljes. And therefore, without understanding the difference between matter and spirit, you'll build a very advanced civilization here at Massachusetts Institute of Technology. Ezért, hogyha nem tudod a különbséget a lélek és az anyag között, akkor lehet, hogy van nagyon fejlett tudásod, és tudsz ezen az egyetemen, ezen a Massachusetts egyetemen nagyon fejlett dolgokat tanítani. You will produce scientists and engineers and many leaders of society. És lesznek különböző tudósok, mérnökök és társadalmi vezetők. But they will not be able to lead us to the actual goal of human life. Az oktatás eredményeként, de nem fognak tudni elvezetni bennünket az emberi élet céljához. Although the civilization will be very complex under their leadership. És a civilizáció lehet, hogy nagyon fejlett lesz az ilyen vezetés irányítása alatt. You'll make a very significant error in Óriási hibát fogtok elkövetni. Therefore, Srila Prabhupada always emphasized the point that we need to introduce the science of the soul. Ezért Srila Prabhupada mindig nagyon hangsúlyozta, hogy be kell vezetnünk a lélektudományát. One of the reasons why the science of self-realization was produced, according to Srila Prabhupada's request, was to help emphasize this point that self-realization is also a science. Az önmegvalósítás tudományát azért akarta Srila Prabhupada, hogy az emberek megértsék, vagy megismerjék ezt a koncepciót, hogy van az önmegvalósításnak tudománya. And just as you go into the scientific laboratories and perform your experiments to get a particular result, És ugyanúgy, ahogy a tudományos laboratóriumokban az ember kísérleteket végez, hogy megkapja az eredményt. and it's based upon the results from previous scientific experiments. És ezek a korábbi tudományos tapasztalatokon alapulnak. In the same way, the Vedic teachings also provide a science by which one can realize the self. Ugyanígy a védikus tanítások egy olyan tudományt mutatnak be, aminek segítségével az ember megvalósíthatja az önvalóját. And the science of self-realization is also presented in a chain of disciplic succession. És az önmegvalósítás tudománya egy tanítványi láncolaton keresztül számol. By expert scientists who got a result.
kiváló tudósoktól származik, akik eredményt értek el. By performing their experiments according to the proper direction of the other advanced scientists from before them. Mert elvégezték a megfelelő kísérleteket az őket megelőző tudósok útmutatásai szerint. Therefore, Krishna consciousness is a science of self-realization. A Krishna tudat tehát az önmegvalósítás tudománya. And in the beginning, we have to perform our experiments. És a kezdetben el kell végeznünk a kísérleteinket. And we have to be able to see if we get the desirable result. És meg kell néznünk, hogy megkapjuk a kívánt eredményt. And Krishna explains in the Bhagavad Gita that Raja Vijay Raja Gulyam Bhagavatam Itam Uttama Pratikshavagamam Damyam Shushukam Kartam Vavyam. That this knowledge is the king of education. Krishna magyarázza a Bhagavad Gitában, hogy ez a tudás a királya minden műveltségnek, tudásnak. It is the most secret of all secrets. Ez a legnagyobb titok minden titok közül. And because it gives direct perception of the self by realization. Mivel közvetlen tapasztalatot nyújt az önvalóról megvalósításon keresztül. It is the perfection of religion. Ez a vallás tökéletessége. It is everlasting and joyfully performed. Örökkévaló és örömmel végezhető. Therefore, Krishna himself states that Raja Vidya, this is the king of knowledge. Ezért maga Krishna mondja, hogy ez minden tudás királya. Because it gives direct perception of the self by realization. Mert a megvalósításon keresztül közvetlen tapasztalatot nyújt az önvalóról. And therefore, if one wants to realize the self, one actually has to perform scientific experiments for himself. Ezért, ha az ember meg akarja érteni, hogy ki is ő, akkor tudományos kísérleteket kell végezni az önvalóval kapcsolatban. Because ultimately that's what we're all doing when we first begin approaching our spiritual science. Végsősorban mindannyian ezt tesszük, amikor megközelítjük a lelki tudományt. Some people say, well, that requires faith. Van, aki azt mondja, hogy de hát ez hit kell. Yes, but everything. We have to have faith in everything. We have to have faith in the scientists too. Igen, de hát mindenhez kell hit, a tudományhoz is kell hit. Yeah, but they produce results. Igen, de neki vannak eredményeik. We can see the results of their science. Látjuk az eredményeit a tudományoknak. Yeah, but then when we see persons like Srila Prabhupada and we hear from the self-realized souls before him, we also see that there are results. De mikor látjuk Srila Prabhupádot, látjuk az ő megvalósított lelkeket, akkor mi is látjuk az eredményt. And then when we perform the experiment ourselves with some little faith, és amikor mi magunk végezzük el a kísérletet egy kis hittel, just like Srila Prabhupada right in the very beginning in his introduction of Bhagavad Gita, mint hogy Srila Prabhupada a Bhagavad Gitának a bevezetésnek egészen az elején, he explains that one may not accept that Krishna is God. Magyarázza, hogy lehet, hogy valaki nem fogadja el, hogy Krishna Isten. He understood this, that he presented this Bhagavad Gita and everything that says Sri Bhagavan Vacha, Krishna said. Okay, Krishna said. Értettem, hogy jó, hát tudom ezt a Bhagavad Gitát, és mindenhol meg ez a Sri Bhagavan Vacha, Krishna mondta, hát így már Krishna mondta. How do I know Krishna said? And why should I accept it? It's God who said it. I don't know about any God who speaks. Miért fogadja már, hogy Isten, de nem tudom, olyan Isten, aki beszél. And who's heard him anyways? Most nem is kihallom már róla. Who recorded this conversation? Ki írta le ezt a beszélgetést? So Prabhupada understood that doubting souls would definitely be there, skeptics. Prabhupada tudatos volt róla, hogy lesznek kételkedők, szkeptikusok. Even though Srila Prabhupada explains right at the very beginning in the introduction that the science of the soul comes down through this disciplic succession. Annak ellenére, hogy Srila Prabhupada elmagyarázza, hogy a lélek tudománya alá száll a tanítványi láncolaton keresztül. But anyway, Srila Prabhupada also explained, he says if you can't accept that Krishna is God, it's okay, just theoretically accept it. Srila Prabhupada mondja, hogy jó, hát hogyha nem tudod elfogadni, hogy Krishna Isten, akkor legalább fogadd el teoretikusan, elméleti szinten. Just theoretically, just, okay, you say Krishna's God, I'll read it in that spirit. I have a lot of doubts. In fact, that's how I read Bhagavad Gita the first time. És igazából én is így olvastam a Bhagavad Gitát, amikor először I just olvastam. followed Prabhupada's recommendation, so just theoretically accept Krishna's God. Csak követtem Prabhupád javaslatát, csak feltételeztem, hogy jó, feltételezem, hogy mi van, lehet, hogy Krishna Isten. Because as I explained before, that when I got Bhagavad Gita, I purchased it in a bookstore,
Mert ahogy korábban meséltem, amikor én először a Bhagavad Gítához jutottam, akkor egy könyvesboltban vettem meg. I thought it was a good book on yoga. I expected to see a lot of yoga asanas. Azt gondoltam, hogy ez egy jó kis könyv a jogáról, és akkor azt gondoltam, hogy majd lesz benne jó sok jogászana leírás. I didn't go pick up Bhagavad Gita thinking it was the science of self-realization. Én nem úgy vettem el a polcról a Bhagavad Gitát, hogy azt gondoltam, hogy ez önmegvalósítás tudományáról szól. So I stumbled on it. Csak belebotlottam. And then when I read Prabhupada's recommendation, just theoretically accept that. Okay. És amikor olvastam Prabhupád javaslatát, hogy akkor csak fogadd el feltételesen, akkor elfogadtam így. So, even if we theoretically accept, when we read Bhagavad Gita and hear Krishna's statements, we can see there's some substance to it. Hogyha feltételesen fogadjuk is el, és olvassuk is Krishna kijelentéseit, akkor látjuk, hogy van tartalmuk. So many people's lives have been changed by coming in contact with the substance of Bhagavad Gita as it is. Olyan sok embernek az élete változott meg, amiatt, hogy kapcsolatba kerültek a Bhagavad Gita úgy, ahogy van tartalmával. So even if theoretically accepting that Krishna is God, still when we read the conclusive statements of Bhagavad Gita, it builds faith. Még csak feltételesen is fogadjuk el, hogy Krishna Isten, hogyha a Bhagavad Gita kijelentéseit olvassuk, akkor épül a hitünk. And because so many answers are there, and so many of our arguments are very clearly exposed. Olyan sok válasz van benne, és olyan sok érv nagyon világos. Therefore, Krishna says this is the king of knowledge. Ezért Krishna azt mondja, hogy ez a tudás királya. And because it gives direct perception of the self by realization. És mivel közvetlen tapasztalatot nyújt az önvalóról a megvalósításon keresztül. And this realization, of course, is something that gradually comes to the degree that we actually become faithful to the teachings of the Bhagavad Gita. És ez a megvalósítás az szerint jön, hogy mennyire van hitünk a Bhagavad Gita tanításaiban. It's one thing to theoretically understand I'm not this body. Egy dolog, hogy elméletileg elfogadni, hogy én nem ez a test vagyok. But it's another thing to perceive how I'm something different from the body. Egy másik dolog, amikor tapasztaljuk, hogy én valami más vagyok, mint ez a test. It's another thing to be able to perceive that how so many things go on in the body, but I'm simply an objective observer. És látjuk azt, hogy annyi minden történik a testünkben, de én csak igazából egy objektív megfigyelő vagyok. The body is constantly going through changes, but I remain the same. A test az folyamatos változáson megy keresztül, de én ugyanaz vagyok. And Krishna says, Dehi no smyata dehi komaram javanam jara. As the body soul passes from boyhood to youth to old age, soul simply passes to another body in death. Hogy Krishna mondja, hogy ahogy a megtestesült lélek a gyermekkortól a sejtkoron át az öregkorig halad át, ugyanúgy fogad el egy új testet a halál után. So I am the objective observer, watching how the body is growing old. Én vagyok az objektív szemlélője annak, aki lát. Tehát, hogy én vagyok az objektív szemlélő, aki látja azt, hogy a test öregszik. I'm the same person. Én ugyanez a személy vagyok. It's the body that's changing. A test az, ami változik. So, therefore, this knowledge of Bhagavad Gita enables us to be able to understand the difference between the self, the soul, and matter. A Bhagavad Gitában levő tudás teszi lehetővé, hogy megértsük a különbséget az anyag, a lélek és az önvaló között. And therefore, this is knowledge. Ezért ez a tudás. So we've talked about intelligence and we've talked about knowledge. Beszéltünk intelligenciáról és beszéltünk tudásról. As these are qualities which are coming from Krishna. Mint olyan tulajdonságok, amelyek Krishnától származnak. And the next is asammoha, which is freedom from doubt and delusion. A következő pedig az asammoha, vagyis a félelem és az illúzió nélküliség. And this can be achieved when one is not hesitant and when he understands the transcendental philosophy. És ezt akkor lehet elérni, hogyha az ember nem határozatlan, és megértette a transzcendentális filozófiát. Slowly but surely he becomes free from bewilderment. Így módon lassan, de biztosan megszabadul az zavarodottságtól. Nothing should be accepted blindly, everything should be accepted with care and caution. Semmit sem szabad vakon elfogadnunk, először mindent nagy figyelemmel és elővigyázatossággal mérlegelnünk kell. In other words, Srila Prabhupada again is taking these qualities and gradually leading us into a faithful exploration of the science of self-realization. Prabhupád ezeket a tulajdonságokat úgy magyarázza, hogy közben fokozatosan elvezet bennünket az önmegvalósítás tudományához. And he explains that freedom from doubt and delusion can be achieved. És azt mondja, hogy el lehet érni ezt, hogy az ember mentes legyen a kétségektől és a félelemtől. Under what circumstances? Illúziótól. Milyen körülmények között? When one doesn't hesitate.
amikor az ember nem határozatlan, and when he understands the transcendental philosophy. És amikor megérti a transzcendentális filozófiát. So again, he comes back to the point about transcendental philosophy. És visszatér ugyanarra, hogy transzcendentális filozófia. One actually has to hear it from the proper source. Az embernek a megfelelő forrásból kell hallania. Because when the transcendental philosophy is presented from the proper source in a realized way, Mert amikor valaki a megfelelő forrásból tárja fel a transzcendentális filozófiát, egy megvalósítás alapján, and then the result is that it awakens within ourselves some conviction. Akkor ennek az az eredménye, hogy bennünk is felébreszti ezt a meggyőződést. We personally experienced this in Srila Prabhupada's presence. Ezt személyesen tapasztaltuk Srila Prabhupád jelenlétében. Recently, we just gave a talk about this point in Istanbul. Nemrégen beszéltünk erről Isztambulban. How Srila Prabhupada, by his example more than anything else, gave us conviction. Hogy Srila Prabhupád a leginkább mindennél jobban a példamutatásán keresztül tett bennünket meggyőződötté. Because it's one thing to hear philosophy. Mert egy dolog hallani a filozófiát, But it's another thing to see the person who lives it. de egy másik dolog látni valakit, aki azt éli. And when you see the person who lives it, then you begin to think, well, now there's some, you make some connection between the philosophy and life. És hogyha látjuk azt, hogy valaki éli ezt, akkor tudunk igazából kapcsolatot hozni létre a filozófia és az élet között. And Srila Prabhupada never presented things in a theoretical way, but he presented them in a realized way, because he lived it. És Srila Prabhupád sosem elméleti szinten beszél dolgokról, hanem a megvalósításából beszélt, mert élte azt. And it was, for us, it was Srila Prabhupada's example who always tipped the scales. És számunkra mindig Srila Prabhupád példája volt az, aki a mérleget átbillentette. That if we had any doubts when we saw Prabhupada, then our doubts were dispelled. Hogyha voltak kétségeink, és láttuk Prabhupádot, akkor a kétségeink elmaradtak. Because definitely, and I remember now that I gave the whole lecture explaining how Prabhupada came during the time when the hippie generation was very prominent in the West. És most emlékszem, hogy tartottam egy egész leckét arról, hogy hogy jött Prabhupád, amikor nagyon szembetűnő volt a hippie generáció a nyugaton. And all of the hippies, including myself, were big skeptics. És a hippik mind engem beleértve, nagy szkeptikusok voltak. And we were always looking for alternatives. És mindig alternatívákat kerestünk. And we never, at least for myself, and I know many others, never thought that an alternative was to accept authority. És se én, se a többiek sose gondoltuk azt, hogy az is egy alternatív, hogy elfogadjunk autoritást, tekintélyt. Because the whole foundation of hippie life was reject authority. Mert a hippie életnek az alapja az volt, hogy elutasítjuk az autoritást. Everything was like reject society, reject authority, reject anything that represents authority in our life. Elutasítjuk a társadalmat, elutasítjuk az autoritást, mindent elutasítunk, ami az autoritást képviseli az életben. And we were trying to create our alternative ways of living that was in total rejection of authority. És próbáljuk a saját alternatív életmódunkat gyakorolni, ami azon alapul, hogy teljesen elutasítjuk az autoritást. And Srila Prabhupada, being the expert judge of time, place, and circumstance, immediately understood the psychology of the people, the audience he was speaking to. És Srila Prabhupád, aki tökéletesen meg tudta ítélni a helyi körülményt, teljesen megértette, hogy ki ez a közönség, akihez beszél. And therefore he introduced Krishna consciousness as a positive alternative. És ezért a Krishna tudatot úgy vezette be, mint egy pozitív alternatíva. Because we were always looking for alternatives. Mert mindig alternatívákat keresünk. And very frustrated in every attempt to find one. És nagyon frusztráltak voltunk, amikor erőfeszítést tettünk, hogy találjunk. Although we were determined to find one. De eltökéltek voltunk, hogy találjunk. And then all of a sudden Srila Prabhupada stepped into that, like just completely from the spiritual world, he stepped into that whole environment. És akkor Srila Prabhupád a lelki világba belépett ebbe a közegbe. And introduced Krishna consciousness as a positive alternative. És úgy vezette be a Krishna tudatot, mint egy pozitív alternatíva. And then we're also explaining that how Srila Prabhupada introduced it in such a way that he never really forced authority on us. És Srila Prabhupád ezt egy olyan módon vezette be, hogy sohasem kényszerítette ránk az autoritást. Especially the early followers. Főleg a korai követőkre. The early followers who first came to the movement,
they were just attracted to the Swamiji. A korai követők, akik csatlakoztak a mozgalomhoz, mi csak mozogtunk Swamijihez. And they came and they were associated, they would hear from him, asking questions. És akkor a társaságában voltunk, és hallottunk tőle, és kérdéseket tettünk fel. But many of them maintained their old habits, even while they were with him. Sokan fenntartották a régi szokásaikat, még már akkor is, amikor vele voltak. Because the Swamiji wasn't somebody who was just like insisting. You got to give up these habits. Mert a Swamiji nem egy olyan személy volt, aki így ragaszkodott hozzá, hogy most adjátok fel ezeket a szokásaitokat. He was introducing a positive alternative. Ő egy pozitív alternatívát mutatott. And the positive alternative was Krishna. És a pozitív alternatíva az Krishna volt. And the positive alternative was to present everything in connection to Krishna. És a pozitív alternatíva az volt, hogy minden Krishnával kapcsolatban mutat meg. And people became very attracted to his message. És az emberek nagyon vonzódtak az üzenetéhez. And then one day in 26 Second Avenue, Prabhupada put up a little sign in the storefront. Egy nap a második sugárút 26 alatt Prabhupada kirakott egy feliratot az ajtóra. Many of them had been living there for a long time. Sokan már jó ideje ott laktak. And just hanging out with all the other hippies. És ott voltak a hippikkel és Swamijivel. The Swamiji was cool. Swamiji nagyon magány. And then Prabhupada said, okay, from now on, anyone who wants to stay here, they have to follow these principles. És akkor Prabhupada kirakta ezt a feliratot az ajtóra, hogy mostantól, aki itt akar maradni, ennek ezeket az elveket kell követnie. No illicit sex, no intoxication, no gambling, no drinking. Nincs tiltott nem élet, húsevés. Just Prabhupada one day realized, okay, they've seen Krishna, they're attractive, they've seen Krishna as a positive alternative. Prabhupada akarta, hogy hát most már láttátok Krishnát, Krishna egy pozitív alternatíva. Now it's time to exert a little authority. Most ideje volt bevezetni egy kis autoritást. Very gently exerting authority. Nagyon szeriden vezette be az Or autoritást. also Prabhupada, if you hear any of his early lectures, probably always talked about the spiritual master. Prabhupada egész korai leckéiből mindig beszélt a lelki tanítómesterről. But you won't hear one lecture where Prabhupada said, I'm a spiritual master. De nem hallasz egyetlen egy leckésről, ahol Prabhupada azt mondaná, hogy én vagyok a lelki tanítómester. People would come and then gradually, wait a minute, it stopped making a connection. Jöttek és hallgatták, és idővel összekapcsolták. Prabhupada would just describe what is a spiritual master. Prabhupada egyszerűen csak beszélt arról, hogy ilyen a lelki tanítómester. And they just started to connect the dots. És akkor mi elkezdtük összekötni a pontokat. That was Prabhupada. Ez volt Prabhupada. The example was so attractive Példa annyira vonzó volt, that Prabhupada was able to exert authority without really claiming himself as authority. Prabhupada képes volt az autoritatív helyzetét gyakorolni, anélkül, hogy autoritás követelt volna magának. He understood the last thing the hippies are going to accept is authority. Értette, hogy az utolsó dolog, amit a hippik elfogadnak, az az autoritás. But Prabhupada's example just tipped the scales. De Prabhupada példája átbillentette a mérleget. Because when you saw Prabhupada and you saw how Krishna conscious he was, Erre láttad Prabhupádát, és láttad, hogy ő milyen Krishna tudatos, how detached he was, milyen elkülönült, how compassionate he milyen was. könyörületes. So many, all the good qualities. Yasyasti bhaktir bhagavati kinchana savayunai statra samasatera sura. All the good qualities become manifest in a devotee Minden jó tulajdonság megnyilvánul egy baktában, who is engaged in devotional service. aki odaadó szolgálatot végez. So Krishna is here describing all these qualities, and we saw the embodiment of all good qualities. Krishna beszél mindezekről a tulajdonságokról, és látjuk, hogy itt van a bakta, aki megnyilvánítja az összes jó tulajdonságot. And then it tipped the scales. We had to accept. Átbillent a mérleg, el kellett fogadnunk. So the example, of course, was also essential in order to be able to go beyond just theoretical understanding of Krishna conscious philosophy. Persze ez a példa, amit láthattunk, szintén elengedhetetlen volt ahhoz, hogy megértsük, vagy túllépjük azon a elképzelésünkön, hogy Krishnát csak feltételezzük. And by seeing the example, then gradually one becomes free from doubt and delusion. És egy példát látva az ember megszabadul a kétségektől és az illúziótól. Hesitation begins to decrease. A habozás az lecsökken. As Prabhupada said, when one is not hesitant and when he understands the transcendental philosophy.
Azt mondja Prabhupád, hogy amikor az ember nem határozatlan és megérti a transzcendentális So understanding the transcendental philosophy means hearing the philosophy, a transzcendentális filozófia megértése azt jelenti, hogy halljuk a as well filozófiát, as seeing the example of the person who's realized the és philosophy. ugyanakkor látjuk is azt a személyt, aki megvalósította a filozófiát. And this way, one gradually becomes freed from doubt and delusion. És így fokozatosan megszabadulunk a kétségektől és az illúziótól. The subject of tolerance, kshama, is and forgiveness, they're very important. Aztán a samá, a megbocsátás tulajdonsága nagyon fontos. We have very little time because we're moving into another stage of our study. Rövid időnk van, mert egy másik színpadra fogunk lépni, vagy fázisban. But we can say take a couple more minutes. De még néhány percig. Tolerance. I'm teaching you tolerance. Krishna says, what is it? Matra spashastu kamatiya sitoshna sukha agavapayana just tiksha subhavata. The non-permanent appearance of happiness and distress and their disappearance in due course. Krishna mondja, hogy a boldogság és boldogtalanság ideiglenes megjelenés és eltűnése. I like the appearance and disappearance of the winter and summer seasons. Olyan, mint a nyár és a tél váltakozása. Krishna says they arise from sense perception. Krishna azt mondja, hogy ezek érzékfelfogásból erednek. And one has to learn to tolerate them without being. Az embernek meg kell tanulnia tolerálni ezeket, anélkül, hogy megzavarnak őket. So one learns how to tolerate the dualities of this world. Az ember megtanulja tolerálni a világ kettősségeit. And tolerance generally manifests because of, again, for the same reason, because we understand things in the proper perspective. És a tolerancia szintén abban származik, hogy a megfelelő perspektívából értjük meg a dolgokat. A devotee understands that just as happiness and distress comes like the winter and summer seasons. Egy bakta megértő, hogy a boldogság és a boldogtalanság ugyanúgy változik, mint a tél és a nyár. That our happiness and distress actually has no real connection, usually has no real connection with reality. Ugyanígy a boldogságnak és a szenvedésünknek nincs valódi kapcsolata a valósággal. We have previously given the example from the Bhagavatam, Korábban említettük a Bhagavatam példáját, which described the nature of the dualities of this world. ami a világ kettősségének természetét írja le. It's like the happiness and distress of that person that experiences when he wakes up from a dream. Olyan, mint annak a személynek a tapasztalata, aki boldogságot és szenvedést tapasztal, és aztán felébred az álmából. And the Bhagavatam gives the analogy that when a person has a very bad dream, A Bhagavatam analógiája azt mondja, hogy amikor valakinek nagyon rossz álma van, and then when he wakes up, he's very happy. amikor felébred, akkor nagyon örül. And when a person has a very nice dream, És ugye valaki nagyon jót álmodik, when he wakes up, he's very sad. amikor felébred, akkor nagyon szomorú. It was nice, but it was only a dream. Jó volt, de csak egy álom volt. But we feel very different when it's a bad dream. De egész máshogy érezzük magunkat, amikor rosszat álmodunk. Because when it's a bad dream, we wake up with, wow. Amikor rosszat álmodunk, akkor felébredünk, és akkor így érezzük magunkat. You know, I always have an experience, because I fly so much sometimes when I fall asleep in the plane, I dream that the plane is very quickly descending. Sokat repülök, és sokszor van ez az álmom, amikor a repülőgépen elalszom, hogy a repülőgép elkezd zuhanni. Sometimes I just wake up, look out the window. It's just a dream. But the happiness and distress that we experience has no connection with reality. De a boldogságnak és a boldogtalanságnak, amit tapasztalunk, nincs kapcsolata a valósággal. It's only connected to a dream. Csak egy álom volt. But yet the happiness and distress seems so real. De a boldogság és a boldogtalanság olyan valóságosnak tűnt. So then the verse goes on to explain that there are night dreams and then there are daydreams. És akkor a vers folytatja és magyarázza, hogy vannak éjszakai álmok, és vannak nappali álmok, tehát az álmod, az ábrándozás. Just as we have happiness and distress in relationship to night dreams, we also have happiness and distress in relationship to daydreams. Tehát ugyanúgy, hogy az éjszakai álmaink során van boldogság és boldogtalanság, így amikor ábrándozunk, akkor is tapasztalunk boldogságot és boldogtalanságot. When we dream of something we would like to have or something we would
like to avoid. Mikor arról ábrádozunk, hogy mi az, amit szeretnénk, mi az, amire vágyunk, vagy mi az, amit szeretnénk elkerülni. So we experience this happiness and distress, but it's not connected to reality. Tehát ez a boldogság és boldogtalanság, amit tapasztalunk, ez nem áll kapcsolatban a valósággal. And therefore Krishna says one has to tolerate this appearance of happiness and distress because it comes just like winter and summer. Ezért Krishna azt mondja, hogy tolerálnunk kell a boldogság és a boldogtalanság változását, mert ugyanúgy jön és megy, mint ahogy a tél és a nyár. And then one should tolerate them without being disturbed. És úgy kell tolerálnunk őket, hogy nem zavarja meg bennünket. That's a little bit about Shama. Ez egy pár szó a samáról, a toleranciáról. Forgiveness. Megbocsájtás. You should forgive. Bocsássatok meg. Forgive me for taking so much of your time. Bocsássatok meg, hogy ilyen sok időt elvettek tőletek. I should end too. Thank you. És megtalálom, köszönöm. Niranjana Swami Maharaja ki Jai.